Tisztelettel üdvözlök mindenkit. Juhász Tamás vagyok, és józan paraszt észre szeretnék a családállításról beszélni. Szerencsére rengeteg jó elugodás van a YouTube családállítási oldalán, és én nem akarok 28-nak vagy 30-nak beállni a sorba, ezért más megközelítést szeretnék alkalmazni. Két dologról szeretnék beszélni. Először is eloszlatni azt a tévhitet, hogy azért problémás a családállítás, mert a képviselők nem ismerik egymást, és ezért hogyan tudják leképezni ott a szoba közepén a kliens problémájára vonatkozó transzgenerációs történetet a képviselői érzékelésen keresztül. Másodikként pedig korunk rákfenéjéről, a rákról lenne mondani való, hogy létezhet-e egy olyan képviseleti modulrendszer, melynek segítségével egyszerűen a rákos folyamatot hordozó információ kivonható az univerzum információs rendszeréből. Szerintem lehetséges, mert találtam egy rendszert, mert csoportban lepróbáltam, és pont úgy jött ki, ahogy elképzeltem. Persze ez egy modell, de csak akkor kellett életre, ha sokan alkalmazzák, és akkor kiderül majd, hogy a családállításban melyik polcon van a helye. Na de most nézzük az elsőt. Ennek a problémának a feloldására az úgynevezett holografikus univerzum modell a legpraktikusabb számomra. Képzeljük el, hogy az univerzum egy nagy gömb, melynek belső felületén egy kétdimenziós hártyán hullámszerűen van minden információ tárolva, és mi ennek az információs mezőnek vagyunk a gömb belsejében a hologramjai. Ehhez azért beszélnem kell röviden a kétrés kísérletről. Ugye van egy lemez, és egymástól 2-3 centire 2-6-7 centis vékony rés. És átvilágítok rajtuk egy elemlámpával, akkor az interferóla felállódás miatt, mivel a fény hullámszerű, ahol összeadódnak, ott csík lesz a falon, ahol kioltódnak, ott nem lesz semmi. De összességében sok csík lesz a falon. Ugyanezt megcsinálták a tudósok részecskékkel is, és nem két csík lett a falon, hanem pont az előzőhöz hasonló hullámszerű minta, ami a fizikusoknál kiverte a biztosítékot, mert nem csak két csík lett a falon. De amikor egy megfigyelőt tettek a két réshez, akkor csak két csík lett, tehát részecskeszerűen viselkedtek. Magyarul pusztán a megfigyelés ténye befolyásolja a kísérlet eredményét. Ezért mondom, hogy a családállító státusza hasonló a kétes kísérlet megfigyelő státuszához, de mindenféle morális és reflex előtti zónában marad. De itt a hologramnál van egy klasszikus tanmese, a rózsa-fél rózsa esete. Egy rózsa hologramját félbevágjuk, és mindkét fél rózsát megvilágítjuk lézerrel, akkor az újra egész rózsa hologram lesz. Ezeket újra elvágják, és megint megvilágítják, és újra egészek lesznek, de viszont mindig kisebbekké válnak. Ez józan paraszt ésszel mit jelent? Egyértelműen azt, hogy Isten saját képére formálta az embert, mert akármilyen piciniek is vagyunk, de tartalmazzuk az egész univerzum minőségét és entitását. Tehát minden össze van kapcsolva. Mondjuk ki, hogy a családállításnál univerzumok vannak rendszerbe állítva képviseletben. Na akkor nézzük, hogy áll fel egy családállítás. Körbenül jobb esetben 10 univerzum, akik rendelkeznek tudatalatt minden információval és a kliens problémájára, ami mondjuk abból ered, hogy tudatalatt lojális egy kirekesztett őssel, a képviselők, tehát univerzumok tudatalattián keresztül kifejezetten szubjektív testi érzeteken megjelenő transzgenerációs történet, melyben a családállító oldó mondatokat mondat ki a képviselőkkel, és ezzel átíródhat a holografikus univerzumban az információs mező, és ha minden jó megy, akkor jótékony hologram formájában segít majd a kliens életminőségében. Mivel szubjektív testi érzeteken egy objektív lenyomat jelenik meg, ezért fenomenológikus, és ez rendszerben történik meg, ezért meg szisztemikus. Emiatt a családállítás, ugye, szisztemikus, fenomenológikus rendszerterápia.
Tehát ezzel a holografikus modellel már érthetőnek kéne legyen az, hogy miért csinálható meg az állítás. Hiszen minden pontja az univerzumnak tartalmazza valamennyire az egész információját, de ez még az emberek nagy részének még nem elég magyarázat. Na akkor most döntsük le véglegesen ezt a primitív mítoszt, ami hitetlen Tamásként tartja a frontot. És ez az Isten által belénk szerelt pszichotranszformátor, a self. A self fő feladata, hogy az egóknak az Isten univerzális tudásból annyit transformáljon le, amennyit az illető fel tud dolgozni ahhoz, hogy a mi fizikai világunkban el tudjon boldogulni. Ha ez a trafó hibás, akkor az illetőre a kocsmából azt mondják, hogy megbolondult, teljesen hülye. Na jó, mondjuk, hogy pszichózise van, szebb fogalmazás, mint az őrült hülye. A selfünk miatt van a megosztás, ami egyrészt megvéd minket az Isten túl információtól, de meg is osztja az egységet, mert egóból túl okosnak képzeli magát, és netán osztja az észt, hogy a családállítás az egy kamu, hiszen senki sem ismeri egymást, és így ezért nem is működhet. Tehát a self egyrészt megvéd, szétválaszt, és túl okosnak képzeljük magunkat, hogy butaságokat beszéljünk. Na nézzük a másikat, mi a rák. Természetesen, amikor a tudomány azt állítja, hogy a sejtek megújításakor az információ másolásánál, mivel ez olyan nagy számban megy végbe, óhatatlan, hogy néha egy-két hiba becsúszik, és mutáció jön létre, ami egy onkogénné vált sejtburjánzást okozhat. De akármennyire is fejlődik a tudomány, akkor is a geocentrikus világkép szellemiségének a lenyomata. Ott vagyunk, mint 4-500 éve. A rendszerterápia, bárhogy is nézzük, az holisztikus, és az univerzumot egy élő entitásként kezeli. És a holografikus modell is ezt támasztja alá. Nézzék meg az élő Matrix című dokumentumfilmet, ahol neves tudósok mondják, hogy a jövő gyógyítása az információs mezőbe való beavatkozás. A pszichoterápia és a tudatalatti információhoz akar hozzáférni különböző technikákkal. A lényeg, az MTA, az, hogy ehhez módosult tudatállapotra van szükség. Azért kedvelem a családállítást, mert itt a képviselők tudatalattiának a rendszerbe lakásával akar a családállító hozzáférni. A Hellingeri minden tudó mező, vagy a holografikus univerzum kétdimenziós hártyán lévő, hullámszerűen tárolt információjához. Ne feledjük, hogy a képviselők tudatalattia mindegyik egy külön univerzum, melyek teljes összeköttetésben vannak, csak a selfünk oszt meg mindent. Tehát nézzük, hogy mi a rák. A rák a sötét energia, mely tágítja az univerzumot, ami kb. 70%, és a sötét anyag, ami gravitációszerű és 30%, ennek az univerzális arányának a lenyomat könti megbomlása a szervezetben. A látható fizikai világ a tudósok szerint a két energia határán kb. 5%. Na de mi okozza ezt az anomáliát? Talán a Hellingeri szeretet rendjében történő, a szigorú szabályokban keletkező rendbontás. Mindenki csak a saját helyén élhet jó életet. Lehet kirekesztés, magzati életből jövő trauma, lojalitás elhalt ikerhez, őshez, stb. Ezért mondom, hogy nézzék a YouTube oldalon a rengeteg jó előadást, ahol ilyen problémás dinamikákról esik szó. Tehát a bennünk keletkező sötét energiatöblet a rendbontás miatt generálhat az információs mezőben egy hullámszerűen interferálódó, kóros sejtburjánzást, mely egyre jobban terjed és áttétet képezhet. Ez az elszabadult információ itt a fizikai világban az egészségügy rákbetegséget diagnosztizálhat, mely kezelési lehetőségei a geocentrikus világkép lenyomatán alapulnak, ilyen a kemoterápia, a sugárkezelés, a műtéti megoldás, stb. Szerencsére vannak nagy számban gyógyult esetek, de ezen gyógymódok eredményessége azért nem megnyugtató. Mindenki tartsa be az orvosi utasítást, de ettől még nyugodtan részt vehet családállításokon, hiszen senkivel nem etetnek fel semmilyen új csodaszert,
Csak az élő univerzum gyógyító erejét tudjuk felajánlani. Na itt az idő, hogy keressünk egy képviseleti modórendszert, aminek szinkronizálása segítségével talán kivonható a rákos folyamatot okozó információ a holografikus univerzum információs rendszeréből. Nézzék meg a YouTube oldalon az élet rejtélyének megfejtése Darwin tévedett című dokumentumfilmet, amiben van az ostorfarkú baktériumnak egy hajtóműve, egy molekuláris gép, ami egy tökéletesen megtervezett elektromos csónakmotor, melynek tervrajza a holografikus univerzum információs mezőjében van, azon a bizonyos kétdimenziós hártyán. Akkor nekünk is kell keresni egy entitást, rendszert, ami képviseletben kivonja a rákot hordozó információt. Mivel a világ fraktálszerű, ezért kicsiben és nagyban is a rendszerek hasonlóan működnek. A rendszerelméletben az egérfogó az egyik tanmese, mert kevés alkatrészből áll, de minden rendszernek van egy egyszerűsíthetetlen összetettsége, ami alá nem mehetünk alkatrészek számában, mert akkor nem működik. Az egérfogóból, ha kivesszük a rugót, ami felhúzza a rendszert, akkor kilószámra hordhatjuk a sajtot, mert egyre több egér jön, és mindig kövérebbek és többen vannak, tehát a minimális alkatrészek számára szükség van. Akkor most ide a rendszerrel, melynek a tervrajza benne van az információs mezőben, és galaktikus méretekben, és a szoba közepén, vagy bármely kocsmában is működik képviseletben. Ez a Hawking-sugárzás eseményhorizontos modelljének pszichokondenzátorként működtetett képviseleti modórendszere. Nem kell aggódni, elég primitív, és szerintem ezért jó, hiszen teljesen leképezte azt, amit már évekkel ezelőtt megírtam. Hawking azt mondta, hogy a kvantumfizikában a tér sohasem üres. Az univerzum energiája folyamatosan részecskepárokat gerjeszt, egy pozitív és egy negatívot, anyagot és antianyagot. De ezek a részecskék olyan gyorsan ütköznek, hogy egy nagy durranással egyből kioltják egymást. De most jön a trükk. Ez a részecskepár képződés egy fekete lyuk eseményhorizontjának közelében keletkezik, akkor nem tudnak összeütközni, mert az antianyag bezon a fekete lyukba, ami a mező szelfie, átszakítja az Einstein téridő szövetét, átmegy az Einstein-Rosen hídon, amit féregjuknak neveznek, és a fehér lyukon keresztül szublimált formában megjelenhet a térben. Az Einstein-Rosen híd az nem távolság, mivel hiszem Einstein szerint, ami a fekete lyukba bezuhan, az csak a fehér lyukon jöhet ki, ami csak időben van eltolva. Ezért az anyamély is egy ilyen rendszer, hiszen a 47 terhesség az Einstein-Rosen híd, ami háromdimenziós világunk hétköznapi biológiai lenyomata. A misztérium a téridő átszakadása. Az anyag, ami a pozitív részecske, az meg itt marad a mi világunkban, ott forog a fekete lyuk körül, mint akréciós gyűrű. Ez az úgynevezett Hawking-sugárzás. Ezeket a tudomány már bizonyította. A mi tejútunk közepén van egy nagy fekete lyuk, a Sagittarius szál, ami a mi napuknál tömegében 100 milliós nagyságrenddel nagyobb, és még van biztos egy pár hasonló, pár millió hasonló csak a mi galaxisunkban, és ezek egyensúlyi rendszert alkotnak. Ez olyan, mint egy nagy sejt. Na jó, akkor próbáljuk kivonni a rákos információt. Most pontosan elmondom, hogy ezt csoportban hogy képeztem le. Ugye, te legyél az, aki elment az orvoshoz, és rákos megbetegedést diagnosztizáltak. Te legyél a rákos információ. Te pedig legyél a mező szelfie, a fekete lyuk. Te legyél a fekete lyuk eseményhorizontja, hogy a gravitáció miatt addig terjed a fény. Te képviseld az antianyagot, te pedig legyél a pozitív, a Hawking-sugárzás. Itt van a lényeg, mi történt? Tehát ez megtörtént a valóságban. A beteg képviselete, meg a rákos információ képviselete lefeküdt a mező szelfének, a fekete lyuk képviseletének a lábához. A Hawking-sugárzás pedig azt mondta, hogy hány ingere van, végtelenül forogna, mint ahogy az eredeti dokumentumfilm animációján látható. Mondtam neki,
hogy menjen közelebb a fekete lyukhoz, de az esemény horizont képviseletéig is nehezen tudott oda menni. A beteg és a rákos információ képviseletének meg megmondtam, hogy álljanak fel, de nem nagyon tudtak. Ami érdekes, hogy a negatív antianyag képviselete az állva maradt, de ennek különösebb jelentősége nincs, mert a működő rendszer az már ezt az entitást magában foglalja, de a lefekszikő is az mindegy, teljesen jó. És most jön a lényeg, hogy egy-két perc után a beteg képviselete kimászott, tehát kijött egy rákos információtól mentes, gyógyult képviselet, miután átszakította a téridő szövetét, átment az Einstein-Rosen hídon. A fekete lyukról annyit, hogy a Földet egy 18 mm-nél kisebb gömbé kéne elvileg összegyúrnunk, hogy fekete lyuk tömegű legyen, vagy méretű. A napot pedig kb. 6 km-es gömbre, átmérő gömbre. Összefoglalva tehát mi történt? Nézzük erre az egészre a hasonlatot. A kétdimenziós hártyán hullámszerűen tárolt, végtelen információból, mivel az állításnál van megfigyelő, részecskeszerűvé vált az információ, és erre az egy dologra képviselőkön, vagyis univerzumokon keresztül leképeztük ezt a képviseleti modulrendszert, ami nem tud más csinálni ezekkel a képviseletekkel, mint hogy kivonja a rákos információt a kliens képviseletéből. A családállításban ez egy technikai rendszer. Ezt be kell tenni, ha valaki úgy akarja, akkor fedetten is. A rákos információt úgy is be lehet rakni képviseletbe, hogy magát a rákot leíró orvosi diagnózist rakjuk be, mert az már egy szervezet, hiszen a szervezet egyik definíciója, hogy mindaz, ami papíron létezik, hiszen ez a diagnózis lenyomata az egész orvostudomány történetének, az előemberek ismeretétől kezdve a legmodernebb képalkotó vizsgálatokig bezárólag. És így összeállítva a képviseleti modulrendszer, ami már az eseményhorizontos modell, élő entitásként már a vírbeli létad tetején van, és nem tud máshogy viselkedni, mint egy sublimáló automata, csak kivonni a rákos információt a tér információs rendszeréből. Ha valódi daganatos betegre történik az állítás, akkor a családállító, amikor a képviseletek már testi érzeteken keresztül mozognak, úgy teszi be a rendszert, ahogy érzi, fedetten vagy megnevezett képviseletekkel, be lehet tenni a sötét anyag és a sötét energia univerzális arányát, mert az egy rendező minőség. A lényeg, hogy senkinek sem akarok az állítási szokásaiba beavatkozni, de ezt szerintem be kell tenni, mert a szép oldó mondatok nem elegendőek. Hiába sírja mindenki tele a papírzsebkendőt az állítás alatt. Ez az egész olyan, mint a Pinocchio. Hawking kifaragta, és nektek kell bele életet leállni, amennyiben alkalmazzátok. Legyetek olyanok, mint a borneói majmok. Ha egy példán kitalál egy új módszert a kókuszdió feltörésére, és a környezetében lévő majmok is ugye, használják az új ötletet, ha használók száma elér a kritikus tömeget, akkor a mező elterjeszti a többi szigeten, és az egész majom populáció használja. Nézzétek meg a két régi videómat, ugye az egyik a és olvassátok el a megjegyzés részeket mind a kettőn alul, az egyik családállítás, Hawking sugárzás eseményhorizontos modelljével, a másik pedig a rákos folyamatról családállítás Hawking modelljével. Akkor nézzétek meg, úgy is jöttek be, mert legutoljára ilyen formában láttam, hogy dokumentumfilm, kötőjel, Hawking univerzuma, és a 29. és a 33. perc között van az eredeti animáció, ugye tulajdonképpen ezt raktam be képviseletbe. Hellinger mondta, engedd el és termékenyé válik. A paradigmaváltás az most van. Ilyenkor a mező megtámogatja az új dolgokat. Próbáljátok alkalmazni. Köszönöm a figyelmet!